Sziasztok! A következő csomagot Gábor küldte. Mindjárt kis boncolom, kívülre egyébként sérülésmentes a csomag. Egy kis instrukció, mielőtt azonban felolvasom. Nézzük, mi van itt. Egy töltő, gondosan hátlap fel csomagolva. Egy akkumulátor. Mégpedig egy kis HP. No, mit is kell tudni? Kedves Ádám, e-mailezésünkre hivatkozva küldöm neked a gépet, mivel kapcsolatban a következőket beszéltük meg. Ha lehetséges és megoldható, nézd át, takaríts ki és tegyél bele SSD-t, illetve 16 GB RAM-ot. Ami benne van, nem kell visszaküldened. Az optikai meghajtóhoz sem ragaszkodom. Légy szíves, tedd rá a rendszert az SSD-re és hagyd benne a HDD-t háttértárolónak. Köszönettel, Gábor. No, hát mindjárt megnézzük, hogy mit tudunk tenni az ügy érdekében. Egy kis EliteBook 2570-es. És ahogy látjátok, egy i7-es proci röfög alatta, tehát ez valóban egy jó kis machine. Jó, mindjárt megnézzük, hogy mit látunk benne. Azt mondja, hogy egy harmadik generációs i7-es processzor van a gépben, illetve 8 GB memória. És hogyha jól látom, 2 darab 4 GB-os slot van benne. Bocsánat, a két slotban 2 darab 4 GB-os modul van benne. 2x 1,6 GHz-es memória modul. Hát, megnézzük, mit tudunk tenni az ügy érdekében. Szétszedjük. Először is a Winchester-t veszem ki, hogy el tudjam kezdeni az adatoknak az átklónozását SSD-re. Egészen érdekes, hogy néhány csavar hajlandó kijönni ebből a foglalatból, a másikak pedig nem. Na.
Mivel Gábor azt kérte, hogy klónozzam át az adatait, ezért annak függvényében fogok SSD-t választani, hogy mennyi adat is van ezen a Winchesteren, illetve hogyha átklónozom, legalább 20%-a maradjon szabad az SSD-n, úgyhogy mindjárt jövök vissza. Nos, mielőtt jobban elindulunk, vagy belemélyedünk itt a memória csereberébe, azt mindenképpen meg kell nézni, hogy egyáltalán támogatja-e a 2x8 GB-os. Tehát ha egy modulba elfogadja, vagy egy slotba elfogadja a 8 GB-ot, akkor a másikba is elfogja, és akkor futni fog benne a 16 GB RAM. Viszont mielőtt bármit is rendelünk, ezt mindenképpen ki szeretném próbálni. Egy modul, 8 GB. Tehát fel fogja ismerni, több mint valószínű, a 2x8 GB RAM-ot. Ezt mindjárt meg is nézem, hogy ráadásul ez szépen kezeli az 1800 MHz-es RAM-ot is, ami nem egy olcsó RAM, de annál gyorsabb. Na akkor most mindjárt megnézem. Meg is volt Gáborral az egyeztetés, megrendeltük a RAM-okat, 2x8 GB-ot. Abban maradtunk, hogy az ODD benne marad, tehát az optikai meghajtó benne marad, és egy külső Winchesteren fogja tárolni az adatait. Az SSD-re átklónoztam a rendszert, az már itt is van egyébként. Egy 200, nem ez az, hova raktam? Ide raktam. Egy 240 GB-os fog bekerülni a belsejébe, illetve megtakarítjuk gyorsan a belsejét is a gépezetnek, hogy mire megérkeznek a memóriák, csak ki kelljen cserélni, és utána fogunk nézni egy SSD tesztet is, hogy mi a változás. Oké. Hát erre ráfért. Van egy kisebb fajta porréteg a hűtőbordák előtt. No, és hogy mit is szerettem volna mutatni. Volt egy korábbi videónál egy kedves kommentelő kérdezte, hogy minden laptopban integrált processzor van-e, ami nagyobb teljesítményű. Hát most ez az i7 harmadik generációs processzor sem mondható annyira gagyinak, persze most egy x éves gépről beszélünk, viszont mint látható, ebben a gépben foglalatos a processzor, ami azt jelenti, hogy fogunk bármilyen lapos, mondjuk én lapos csavarhúzót fogok, és a kis nyitott lakat irányába elkezdem tekerni ezt a foglalatot, és mint látható, az egész hátrébb csúszott, és ki tudom emelni a processzort. Tehát innentől ebben cserélhető a processzor, ugye az alaplap támogatottságának függvényében, tehát amit hajlandó elviselni a vagy az alaplap, akár egy BIOS frissítés segítségével is, hogy újabbat lehessen betenni, mondjuk egy felsőbb generációt, talán 5-öt, 6-ot, hogyha elvisel. Nem néztem utána, csak megemlítettem.
Ne kövezzetek meg érte, hogyha nem így van. De például arra ki lehetne cserélni ezt a processzort, és mindjárt nagyobb teljesítményt kapnánk a mostaninál is. Viszont én úgy gondolom, hogy amit leírta a tulajdonos, hogy mire szeretné használni a számítógépét, az SSD-vel, illetve ezzel a 16 GB memóriával, és ez a processzorral már bőven jó kell, hogy legyen. Nekünk ez most nem is lényeg. Nekünk az a lényeg, hogy ezt a processzor pasztát, ezt el kell távolítsuk. Mégpedig most azonnal. És miután lejött a paszta, még zsírtalanítani is fogom a felületet. Illetve ezt a részt, ami itt azért eléggé poros, ahol kifújta a levegőt a hűtőventilátor, ezt ki is fogom portalanítani, úgyhogy mindjárt jövök vissza. És meg is vagyok a portalanítással. Viszont, ugye, erről is le kell vakarjam még a régi pasztát. Még egyszer szeretnék reagálni az egyik kommentre. Most már ne haragudjon meg a kommentelő, de nem emlékszem pontosan a nevére, hogy ki kommentelte. A szivacs. Ez a szivacs, ez egy alaplapi dobozból származó, illetve 2 összeragasztott szivacs, és ezt nem ESD védelem miatt használom. Tehát amikor erre rákerül egy gép, vagy rákerül egy alaplap, ami alá beteszek egy papírt is, azt én nem ESD védelem miatt használom, és ez így nagyon-nagyon rossz állítólag, én nem tudom, még nem volt belőle problémám. Én simán csak a karcok véget, tehát a karcok elkerülése véget használom ezt, semmiféle szigetelés, semmiféle ESD problémám nem volt még amiatt, hogy én egy szivacson mi a nevét használok, és nem azért teszem ezt rá a szivacsra, hogy ne kelljen a szivacsot takarítani, hanem mert minek gányoljam egyébként össze a szivacsot, ha folyamatosan törgetem rajta a kijelzőnek a fedlapját, és ne adj Isten, ezt összegányolom bármivel, és utána megfogom és ráteszem. Tehát ezt kifejezetten azért használom úgy, hogy gyorsítsak a dolgokon. Tehát sokkal egyszerűbb fogni és levenni róla ezt akármit, és eldobni a papírtörlőt, mint folyamatosan a szivacsokat mosogatni, meg hát most ez nem is mosható szivacs szerintem, tehát ez tényleg nem azért van itt, ez azért van itt, mert nekem jó. Na, és kitakarítottam akkor ezt a hűtő egységet is, most kitakarítom külön a ventilátort is. Ja, és eszembe jutott még egy komment, de azután fogom csak elmondani, hogy mit akarok, hogy ezt is kiszedtem innen. Ez ilyen tök jó csavaros megoldás, ellentétben a sok szar pontforrasztott hűtővel. Le lehet venni a csavarokat, és utána le lehet emelni ezt a fémfedlapot, és könnyen lehet portalanítani belül a ventilátort. Ja, félreértés ne essék, még így gyorsan visszatérve az előzőre. Abszolút igazat adok annak, hogyha valaki tudományosan elmagyarázza, meg leírja, hogy ez miért probléma, hogyha ezzel együtt van használva, vagy mit tudom én, csak hát figyelj, használjátok otthon úgy. No, ezt is fogtam és kitakarítottam, úgyhogy ez innentől megint csak pormentes. Most pedig majd mindjárt a külső házat is letakarítom.
Csak visszacsavarozgatom a fedlapot. Ja, és még itt az előző kommentre visszatérve, hogy amennyiben valami orbitális baromságot véltek felfedezni a videókba, természetesen köszönöm, hogyha megosztjátok velem, és figyelmeztettek az adott hibára, hisz én sem tudok feltétlen mindent, meg hát nem feltétlen, hanem abszolút nagyon-nagyon kevés az, amit én tudok, így számítógép szerelés kapcsán, inkább csak a tapasztalataimra, illetve a korábbi előzményekre tudok mindig appellálni, és igaz, amit írt a kommentelő később, hogy örüljek neki, hogy még nem fordult elő ilyen ESD probléma emiatt, de bármikor előfordulhat. Ez valóban így van, tehát ez az első után is előfordulhatott volna, a második után is, meg az 1000. után is, és lekapogom gyorsan, hogy hála Isten még nem fordult elő, úgyhogy talán nem is fog. Viszont köszönöm mindenképp, hogy foglalkozott a témával, legalább annyi időt szánt rá, hogy ezt megírja nekem, mert ezekből tudok tanulni én is. Attól függetlenül, hogy megfogadom, avagy sem. Látok ebben rációt, avagy sem. Ezek az ESD-s témák egyébként elég komoly vitákat generálhatnak. Tehát mindenkinek más a véleménye erről az ESD-ről, valóban egy valós probléma lehetne, abban az esetben, ha 100% műszálban, bakancsban, műpadlón, illetve fémasztalon különböző Tesla kondikkal a hátam mögött szerelgetném ezeket a gépeket, de hát nem így teszek. És mivel folyamatos kisülésem van, tehát nincs időm feltöltődni, mert folyamatosan fémeket tapogatok, ugye bármilyen alkatrészhez nyúlok, így nem töltődök olyan gyorsan, hogy most bármi miatt én egy alkatrészhez hozzáérés esetén egyszer csak pattanjak egyet. Tök más az, amikor egy kapusznis pulóvert minden munkafolyamat közben lekap vagy felvesz az ember, de hogyha mondjuk én itt hagyok egy gépet, és mondjuk lemegyek a postáshoz, vagy előveszek egy másik eszközt, vagy nagy Isten felöltözök, levetkőzök, bármit csinálok, akkor természetesen utána nincs gépezés. Tehát amíg érzem magamon, hogy töltött vagyok, amit marha könnyen észrevesz az ember, mert először csak fogjon meg bármilyen fémalkatrészt, egy kilincset, egy cipzárat, egy csavarhúzót, vagy egy csipeszt, vagy bármit, azonnal észreveszi, hogyha pattan egyet, vagy hogyha áll a szőr a kezén egy pulcsinak a levétele után. Tehát ezek azért olyan jelek, amiket már észreveszek. Tehát tudom azt, hogy mi az, amit csinálhatok, mielőtt nekiállok egy ilyen gépnek a szervizének, meg mi az, amit nem. Zárójel bezárva. Szóval, a következő komment, talán Csaba, jól emlékszem, ne haragudjon meg, hanem felhívta a figyelmemet rá, hogy miután eltakarítottam itt mindent, utána már ne nagyon porozgassak különböző alkatrészekkel, főleg úgy, hogy a processzort már megpasztáztam, mert a por az szépen beleszáll a hűtőpasztába, és mit tudom én, mit hoz létre, meg hő probléma, meg ez, meg az, meg amaz, tök jogos, teljesen igazat adunk neki, úgyhogy sorry. Úgyhogy most gyorsan el is takarítom még egyszer a processzort. Azt hiszem talán, hogy jónak mondható lenne, de én például most is látok rajta porszemeket, és mivel nem egy laboratóriumban dolgozom, mindenféle pormegvonó eszközökkel, így most is van rajta. Jaj! Ezt elrontottam.
Folyik itt össze-vissza, ha kell, ha nem. Amit viszont elfelejtettem, az a rendszertesztnek az elkészítése, hogy mondjuk mennyi idő alatt bootol be HDD-vel, és mennyi a különbség az SSD-vel. Hát, már mindegy. De ha nem lesz jó az SSD-s teszt, akkor ki fogom szedni, és akkor visszateszem a HDD-t és megnézem. Viszont ha mondjuk ilyen 10-12 másodperc alatt bebootolna vele a rendszer, akkor annál biztos, hogy nem képes jobban tolni az HDD, úgyhogy akkor azt elismerten jónak nyilvánítom, ahogy Dominik mondaná. Na, még a hátlapot is portolítom gyorsan. Ez meg is történt. Most a teszt 8 GB RAM egyelőre benne marad. És nézzük meg, hogy viselkedik ezzel az SSD-vel. Két indítást fogok csinálni, az első ugye mindig lassabb. Ekkor véli felismerni, hogy valami változott. Houston, baj van, nem tudom a jelszót. Nos, nézzük csak, mi történik. Szépen betölti az alkalmazásokat. És most akkor leállítjuk. Ismételten. És elindítom újra. Oh la la. Na, ez durva. Szerintem ez teljesen jónak mondható.
Na és akkor még egy harmadik teszt is. Csak hogy ne kelljen kitakarnom a jelszót. Ilyen szépen megtanulta, ugye, hogy kell gyorsan indulni. No, ez tökéletes. Úgyhogy itt más teendő nincs is, mint eltakarítani a gépet, megvárni, hogy megjöjjön bele a 2x8 GB memória, és lehet is visszaküldeni. Majd jövök. Na és akkor ami elmaradt, közben megérkezett a 2 darab 8 GB-os memóriamodul. Bedobom a belsejébe. Ha elkezd posztolni, akkor győztünk. Ez az. Nem csak, hogy posztol, de bootol is azonnal. Itt van. Na, csak megtaláltam, de mint látható, 16 GB RAM-mal a gépezet. Nagyon szuperül eldolgozik, úgyhogy a foglalkozás elérte célját. Nos, a géppel meg is vagyok. SSD beszerelve, 16 GB RAM beszerelve, újra pasztázva, karbantartás kész. Köszi mindenkinek a figyelmet, sziasztok!